Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy napi horoszkóp az indiai asztrológia szerint. Illetve ez a felvétel két napra szól, szeptember 7-ére és szeptember 8-ára. Az indiai asztrológiában vannak az úgy nevezett jógák, ezek kapcsolatok, de vannak az ujjaink jógái is, és mutatok egy gyakorlatot. Ez segít megbetegedéseknél, amikor hallásról van szó, hallási megbetegedéseknél, vagy segít abban, hogy mások odafigyeljenek arra, amit mi közölni szeretnénk, vagy azt is jelentheti, hogy lesz egy hír, és mi hallgatózunk. Tehát mutatom a gyakorlatot. A középső ujjat így befele tesszük, és a hüvelyk ujjal így átöleljük. A kis ujj, a gyűrűs ujj és a mutató ujj az így kifele marad. Belélegeznél a hüvelyk ujjal kicsit megnyomjuk a középső ujjat, és kilélegezésnél egy kicsit elengedjük. Mutatom a gyakorlatot. És most bepillantunk a csillagok világába. A hold, az kering a föld körül. És mindig van olyan időszak, amikor eléri a hold azt a pontot a pályáján, ami nagyon közel van a mi földünkhöz. És pontosan így lesz szeptember 7-én. Így ennél a pontnál megvan a Lilith energia. Lilith az kiváltja nálunk az érzelmeket, a kívánságokat, az álmokat, a reményeket. Mivel a hold közel van a földhöz, ez a kívánság, ez az álom most megvalósulhat. Az indiai számítás szerint a hold a bak jegyében mozog 7-én is, 8-án is. Ez a föld eleme. Mars bolygó, ami utal a mi életerőnkre, vagy a férfiakra, szintén a föld elemében van, a bika jegyében. És Merkur bolygó, ami jelenti a cselekvéseket, vagy a kommunikációt, szintén a föld elemében van, a szűz jegyében. Itt kialakul egy háromszög. A hold segít Mars bolygónak, tehát a férfiaknak, és segít Merkur bolygónak, amikor cselekvésekről vagy kommunikációról van szó. Ránk hölgyekre is jól hat ki Merkur bolygó, hiszen ott van a szomszédban. Vénusz bolygó, ami ránk hölgyekre utal, az oroszlán jegyében van, Merkur bolygó a szomszédban, a szűz jegyében. Tehát itt megvan ez a kapcsolat, a közelség, az is lehet, hogy valaki ránk bíz valamilyen titkokat, hiszen megbízik bennünk. Ami a hold energiáját illeti, vannak az úgy nevezett holdházak. Mégpedig 7-én a hold a Sravana holdházban van, ami szintén a fülünkre utal. Tehát itt is hallásról van szó, ugyanúgy, mint a jógánál. Valami fontosat fogunk hallani, vagy valaki odafigyel arra, amit mi közlünk velük. 8-án a hold áttér a Dvanista holdházba, és ez nyereményekre utal, sikerekre utal. Viszont figyelembe kell azt is venni, hogy Merkur bolygó, ami jelenti a cselekvéseket, vagy szerződéseket, vagy beszélgetéseket, szeptember 9-én megáll, utána visszafele halad. 9-én megállnak az események. Utána ez a visszafele mozgás kicsit fékezi az eseményeket.
De utal a múltra is, lehet, hogy valaki gondol rád, jelentkezik a múltból. És ha van valami fontos szerződés, vagy szeretnél valamit még elintézni, akkor előnyös, ha ezt megteszed így a napokban, 7-én vagy 8-án. Különösen a férfiaknál van most ez a siker, hiszen jó hatással vannak a bolygók Mars bolygóra, ami utal a férfiakra. Viszont a hold mozgása ránk hölgyekre nincs olyan jó hatással. Ez nem rossz, viszont kivált nálunk most a napokban bizonytalanságokat. Az a fontos, hogy meglegyen a hit, a bizalom, és hogy aktívak legyünk, hogy előre menjenek az események, különösen, ha beszélgetésekről van szó. És figyeljünk a fülünkre is, hallgassuk meg, hogy mások mit közölnek velünk. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderá!